és a zöld zászlót megkapta elől-hátul, és két kerék és füst, mi lehet más, mint traktorpulling verseny. Kelet-Agro Petró János, Kelet-Agro Kft. Nyomjad neki haver a zászlót, nagyon szépen leng, lássuk mit tud az MTZ. Ez egy teljesen új pálya, fogadjunk, hogy szokatlan. Tapsot neki, egy kis erőt adjunk még neki, mert igen határozottan gyűri lefele ezt az új, agyagos pályát. Az első kerék már csak nyitott éri a kordet. Janikám, azért mondd el, hogy ez a súlypad nincs, amit tovább nem bír húzni szegény MTZ, hogy tudják a nézők, mire is kell itt számítani. Ez majdnem egy full pullet, de mindjárt a kijelző megmondja, ő pontosan lézerrel mérik centi pontosra. 95,36 méter, egy tapsot megérdemel az első versenyzőnk az idei évben. Petró János, 95,36. Kész már nyomja is a gázpedált. Vancsisin Tamás, Kelet-Agro, Nyíregyházáról érkezett a kedves versenyző. Ő már dupla kerekekkel bízik magához. Nem egy szerepes gép, mint az előbbi. Ő is egy MTZ, ő sokkal öregebb MTZ, mint a kollégája, mint 1984-es gyártmány. Jármű lóereje mindenből magasabb, 80 lóerő, viszont első hajtásban 2 lóerő az MTZ-nek. És látjuk, hogy maga biztosan megy a cél fele. Meglátjuk, mire lesz elégben a 80 lóerő. Jövünk még versenyző, évek óta visszajár hozzánk, de a pálya új, szokatlan neki, meg a a füstöt köszönjük, ezt szeretjük, hogy sokkal különbözőkben. Na, most jön a füst, és most jön a vég. Itt még most kaptam meg a és már rögtön is a következő versenyző. Egy kis zavarban vagyok, mert lett egy versenyző csere, valami probléma volt a felkötéssel. És végre látom, hogy ez a 4-es számú versenyző az 1-es kategóriában. Most már biztosat tudok, ő nem más, mint Káplár Illés Újfehértóról. 80-as MTZ-vel, az MTZ idejét nem tudjuk. És nézzük meg, hogy mit tudtak Újfehértóról a traktoros srácok. Kutorodik az MTZ, kutorodik az első kerék, már igen ritkán éri a talajt. Tehát teljesen mindegy, hogy terepes vagy nem terepes. Talán kapcsolta az ablaktörlőt, az hátra segít még valami. Még mindig küzd az MTZ, mindig küzd Újfehértóról. Illés barátunk. Biztos, hogy Bélicsvel visznek el, mihelyest végig megy a pályán. 2010-ben ő volt az, aki menet közben kiesett, a traktorok pedig két keréken ment tovább, én pedig azt hittem, hogy a dupla kerék felnyársalta. Akkor tényleg megállt bennem az ütő, de többet magammal, többen is azt hittük, hogy utolsó rendezvényünk volt. És akkor nézzük meg, mit tud az 1963-as MTZ 80-as. Megsugom nektek, hogy több mint 100 lóerő van benne. Na itt kezdődik egy puller. És mivel van megspékelve? Ajajaj, gyerekek, el se indult, és már füstöl! Nem látnak, Janikám! Fehéren füstöl, feketén füstöl. Nyomjad neki, még nem tettem össze a kezem. Bízok bennem, hogy majd adok én neked, majd kikaplak a fülkéből. Na nézzük, mit tud a gépet. Nagyon király. Igazi versenyszellem van ebben a gyerekben, Hevesi János barátunkban. Jéglás értve.
a pálmát. Ez már betegség. Ez a kis 1963-as MTZ Dragon HHO üzemanyag megtakarítására felszerelt, mely a víz erejével üzemanyagot takarít meg. Versenyzőnk Hadasi Zsolt MTZ 80-assal Hajdú-Szoboszlóról érkezett. Nézzük, Zsolti, mit tud az MTZ-t. Hadasi Zsolt! Nyomjad neki, barátom! Kitartás, kitartás! Nem akarok senkit megsérteni, de profi körökben az összes amatőrt csak úgy hívják, hogy mazsola. Legyen az 420 lovas, hatalmas mezőgazdasági gép, a traktor pulling profiai azok minimum 2000 lóerőnél kezdődnek. De lesz benne részünk, ne ijedjetek meg. Na, Zsolt tovább. Még mindig nem adta fel, közeledik a 100 méterhez. Első kereken ugyancsak keveset volt, de még éppen nem szűkvel. Igen, tehát az amatőr versenyben általában üzemanyag takarékosan versenyzünk. Arra törekszünk, hogy meg ne forduljon a kerék, még a profikat majd láthatjuk, induláskor is 160-nal körül a kerék. Na, Zsoltikám, egy kis erőlködés, és hiába az erőlködésében. Tegnap délelőtt olyan fél 11 fele, és mondták, hogy úton vagyunk, csak kedves kollégájával mind a ketten az útszélén szerelnek, és nem adták fel. Itt vannak. Egy tapsot már is megérdemelnek ezért a kitartásért. Jó, nézzük Roland, Abaúj-Szántóról, mit tudsz a Super Zetor 50-eseddel, ami pont olyan öreg, mint én. Ja, rosszul mondtam. Ez az, ha nem hallod esetleg, itt hátulról mondják, hogy húzd bele, vagy húzd bele, nem azt mondták, nem értettem félre. Pozitív, nyomja. Hey, következő kedves versenyzőnk az egyik legöregebb traktorpulling versenyző, mármint nem korra, hanem részvételi számban. Komáromi János Hajdú-Vöszörményből. Zetor típusú traktorjával, ami 103 lóerős, évjárata pedig 2004-es. Janikám az egyik alapítója és az egyik megbízható segítője ennek a rendezvénynek. Jancsi barátom, a vontató traktorral, most már várjuk meg a futamot, de a túlsó végén várjuk innentől kezdve, hogy tudjunk pörögni. És lám, megjöttek tűzoltóink teljes felszerelésbe, teljes biztonságban érezhetjük magunkat. Az év első húzása, Beach Boy!
a Superstock kategória előtt még egy versenytraktort látunk a TVD-kkel együtt. Green Spirit.